Ahogy látták és tájékoztatást megkapták, minden szakhoz kapcsolódott, ugye volt egy szakos tájékoztató, és utána egy ízelítőt, egy mintaórát kapnak valamilyen speciális területből. Ezt a rekreáció esetében professzor Szabó Attila fogja megtenni, és ő ugye az intézményben nagyon kiváló oktató, és aki bekerül pszichológia, szakpszichológia területén, mert még néhány ehhez kapcsolódó témakörben fog vele találkozni. Hallgassák szeretettel ezt, és ugye hát ugye a pszichológia boldogság, tehát ezzel a témába a rekreációsok is igyekeznek fejlődni, tehát hallgassák. Köszönöm szépen a tanárnő, cserébe visszatérjük. Hölgyeim és uraim, tisztelt hallgatók, engedjék meg, hogy ezt a bemutató előadást elkezdjem. Ez egy olyan előadás, kérem szépen, ami általában jellemzi, plusz-minuszok érdekesebb, kevésbé érdekes előadásokkal fognak találkozni. Na most a pszichológia nagyon szerencsés, szerintem én vagyok a legszerencsésebb ember, mert pszichológiát tanítjuk, és mindenki érdeklődik a pszichológia iránt, ugyanis mirólunk van szó. Tulajdonképpen az emberi gondolkodás, viselkedés, érzelem, és az emberek mindig kíváncsiak megérteni a másik embert, de ugyanakkor nagyon sokan arra is kíváncsiak, hogy saját magukat megértsék. Tehát a pszichológia igen népszerű tantárgy, és szerencsés helyzetben vagyok, hogy ezt oktathatom itt a rekreációs és sportszervező szakon. Kérem szépen, miért ezt a témát választottam? Meg lesz az oka. Szerintem választ fognak kapni konkrétan, hogy miért magyar, fiatal, jövendőbeli egyetemistáknak a boldogságról szeretnék beszélni. Nem hiába kezdődik az előadásom egy idézettel, ami azt állítja, hogy azért születtünk, hogy boldogok legyünk. Nem egy rögtön mondat ezt, kérem szépen. Érdemes egy kicsit elgondolkodni rajta, hiszen az ógörögök, a filozófusok éveket, hanem az egész életüket azzal a kérdéssel töltötték el, hogy miért születtünk a Földre? Például miért van itt ma? Mi az én feladatom a Földön? És a válasz, kérem szépen, több szempontból megközelíthető, az egyik ugye a biológiai, az evolúciós megközelítés, a fajfenntartás, a szaporodás. Na, ez egy kicsikét azért kevés lehet az embereknek, és van egy nemesebb cél is talán az, hogy fejlődjünk, és életünkön, életpályánkon keresztül az utódokat is tanítsuk, fejlesztjük, hogy egy jobb világot tudjunk alkotni. Ezért zárójelben megjegyeztem, hogy mi vagyunk a szülők ajándéka, hiszen amikor megszületünk, ugye a szülők örülnek, az életük teljesebb, mosoly, vidáság van körülöttük, van kit szeretni közösen, azon tudjuk, hogy egymást szeretünk. De ugyanakkor mi is kapunk egy ajándékot, amikor megszületünk, az nem más, mint az élet. És az élet nem más, mint a lehetőség. Itt van, lehet vele élni, van, aki tud vele élni, van, aki nem. A mi célunk oktatóknak, szülőknek az, hogy megtanítsuk gyermekeinket, hogy minél többet profitáljanak az életből. Mi is a boldogság? Köznyelven, ha megkérdezném most az utcán valakitől, hogy mi a boldogság, egy fiatal hallgató lehet, hogy azt mondaná nekem, amikor minden kell. Vagyis amikor minden jól működik. Ez egy szubjektív, pozitív hangulat lehet, amikor jól érzem magam. Ezerféle meghatározás van, de kérem szépen a tudományos nyelven is rengeteg definíció van. Tudományos szakkönyveket, folyóirat cikkeket kereshetünk, és látni fogjuk, hogy van egy hasonlóság köztük, mint a pozitív gondolkodás, a jó érzés és a jól létet foglalja magába. A sok változatos definíció mellett én bátorkodom a saját megfogalmazásomba átadni önöknek, hogy mi is a boldogság az én képem szerint, amikor az ember egészséges és a pozitív érzelmek megélése nagy mértékben felülmúlják a negatív érzelmeket, vagy akár semlegesítik azokat. Ebben a definícióban tessék szívesen külön figyelmet szentelni az egészséges szóra. Az a helyzet, hogy egészség nélkül nincs boldogság. Az egészség lehet, hogy nem minden, de minden más nem ér semmit, ha nincs egészség. Mert ha nincs egészségem, lehetek én egy világ, uralomnak a vezetője, lehet nekem a legjobb kocsim, legjobb házam, legjobb párom,
legjobb munkám, nem tudom élvezni őket, hiszen a rossz egészség elvonja a figyelmemet. Az egészségügyi világszervezet megfogalmazásában az egészség a teljes testi, lelki és szociális jólét állapota, és nem csupán a betegség hiánya. Attól, hogy én nem vagyok beteg, nem mondhatom el, hogy egészséges vagyok. Az egészség ugyanis három pillérre támaszkodik, az egyik a testi, a másik a lelki, és a harmadik a szociális. Nem szabad ezt a hármat elkülöníteni. Nagyon fontos, hogy lássuk, hogy mennyire kölcsönhatásban vannak. Álljunk meg egy pillanat, és gondolkozunk el például a lelki állapotunkon. Amikor szomorúak vagyunk, amikor hosszú időn keresztül szomorúak, bánatosak vagyunk, nem jól mennek a dolgok, akkor ez a testi tünetekben manifesztálódik. Vagyis ha a lelkem nem egészséges, a testem se lesz egészséges, de fordítva is így van, amikor nem érzem jól magam, szenvedek valamilyen hosszan, akkor lelkileg sem tudok jól lenni. És legalább ilyen mértékben ide tartozik a szociális, társas, baráti egészség, amelyen keresztül a biztonságot, a megosztást, a visszajelzést, az értékelést kapjuk. Ha a szociális életünk nem kerek, akkor valahol lelkileg valami hiányba szenvedünk, és ez kihat a testérzésünkre is. Pont ezért a következő diagramon illusztrálom a kölcsönhatást a három tényező között, a testi, lelki és társas egészségben. De kezdjük a testi egészséggel legelőször is. Mi határozza meg a testi egészségünket? Nagyon sokan azt hiszik, hogy az, amit örököltünk a szülőktől, vagyis a genetika. Sokan önök között meg fognak lepődni, látván, hogy mindössze 25%-át a testi egészségnek determinálja a genetika, vagyis azt, amit a szülőktől kaptunk. Vagyis, hogyha valaki például hajlott cukorbetegségre, daganatos betegségre, vagy szívbetegségre, annak a valószínűsége, hogy szenvedni is fogadtól a betegségtől mindössze 25%, és nagyon sok más tényező, mint például az egészségügyi ellátás, a környezeti hatások, de főleg az életmód, amire ki szeretném emelni és felhívni a figyelmet, 37%-ba, majdnem 40%-ba az életmód determinálja a testi egészséget. Tehát, hogyha nem a legjobb génekkel születünk, akkor is ki tudjuk védeni azoknak a káros hatásait, ha hajlandóak vagyunk tenni róla, tenni az egészségünkért, és odafigyelni egy kicsit a kiegyensúlyozott egészséges életmódunkra. Na most önmagában ez az üzenet ebből az egyetlen egy diából, ebből a 37%-ból, ez egy nagyon jó hír, egy nagyon pozitív üzenet. Azt kérem szépen, hogy tudunk tenni róla, vagyis a kezünkben van, tudjuk irányítani. Mert ha nem tudunk tenni valamikor, akkor az emberek nem motiváltak, ha én nekem mind befolyásom valami felett, akkor miért csináljam, hiszen úgy se lesz eredménye. De itt van, kérem szépen, számon fogható statisztikai eredmény, hogy 37 vagy akár 40 bizonyos esetekben még több százalékban tudom befolyásolni az egészségemnek a kimenetelét. Vannak dolgok, amiről nem tudok tenni. A levegő szennyeződésre nagyvárosban nem tudok tenni. Ezt választottam, itt élek, ezzel jár sajnálatos módon, de valahol kompenzálni tudok érte azáltal, hogy egészségesen étkezem, rendszeresen mozgom, jól alszom és egészséges szociális kapcsolatokat tartok fel. Mindez kompenzál és semlegesíti ennek a hatását bizonyos fokig természetesen. Az egészségügyi ellátásra hivatkozunk, amikor azt mondjuk, hogy az emberek tovább élnek és egészségesebbek. Ebben valószínűleg, hogy van valami, de az egészségi ellátás mindössze 18%-ban, maximum 20%-ban felül is a mi egészségünket. Vannak olyan emberek, akik egészséges életünk révén, egész életükön keresztül nem veszik igénybe az egészségügyi ellátást. Ide kapcsolódik a lelki egészség, amit az egyik nagyon híres amerikai kutató Dan Siegel egy tányéron tálal nekünk. Azért egy tányéron, mert a lelki egészség sem egy tényező, hanem több összetevője van, mint például az egészséges alvás, rendszeres mozgás, az agyi munka, és amikor az agyi munkáról beszélek, akkor a keresztrejtvény fejtéstől a tudományos munkáig terjedő spektrumra gondolok, az otthonnak a békéje, az otthonnak az élvezete, lazítás,
relaxáció, rekreáció, a játék, és erre külön fel szeretném hívni a figyelmet, az ember elfelejt játszani, elfelejt játékos lenni, mert megtanítják már az iskolában, hogy kell viselkedni, jönnek az elvárások, magasabb szinten még nagyobb elvárások, meg akarunk felelni, miért? Mert egy pozitív képet, egy pozitív image, ahogy az angol mondja, szeretnénk projektálni, és bizony ez a megfelelés kényszer egy idő után automatikussá válik, vagyis berögződik a gondolkodásukba, és már nem is gondolkozok azon, hogy viselkedünk nekünk. Ez a természetes, hogy így viselkedünk, miközben valahol meghalni hagyjuk azt a gyermeket bennünk. Minden emberben ott van az a gyermek, hiszen a lélek nem öregszik, csak a test. Minden ember szeretne játszani, csak a felnőttek megpróbálnak más formában játszani, társadalmilag elfogadható módon játszani, de az nem igazán az az elengedem játék, amit a gyermekek végeznek. Figyeljük meg a felnőttek játékát, mondjuk egy tengerparton, kikapcsolódni mennek elméletileg. Ott is ugye bizonyos struktúrák, szabályok vannak, hogy mikor esznek, mikor isznak, mikor napoznak, hogy kenik le magukat. Míg a gyermek ilyesmivel nem foglalkozik, akármilyen nagy társaságban buliznak, a szülők egy születésnapot ünnepelnek, leül a kis kocsiával vagy a babájával, a sarokban, és teljesen beleolvad abba, amit csinál. Ezt hívja Csíkszentmihályi Mihály amerikai-magyar kutató flow-nak, áramlatnak. Amikor úgy tudok játszani, hogy teljesen egybeolvadok azzal, amit igazán élvezek. Vagy úgy tudok dolgozni, az meg hobbi igaz, vagy úgy tudok sportolni, hogy egyé válok azzal, amit csinálok. Amint látják, a legutolsó, a kapcsolatok része a lelki egészségnek. Tehát a kapcsolatokat nem tudjuk különválasztani sem a testi, sem a lelki egészségtől. Nézzük meg a társas egészséget, de mielőtt a társas egészséghez mennénk, szeretném felhívni a figyelmüket valamire, amit Dan Siegel kifelejtett ebből a tányérból. Lehet, hogy van, aki már gondol arra, lehet, hogy valakinek megvan a válasz a hallgatóság körében, de ha nem, akkor segítek, ez pedig nem más, mint a spirituális egészség. A spirituális egészség, kérem szépen, a lelki egészségnek az a komponense, amelyik valami hitre, etikára, morális értékekre, tanításokra alapszik. Nem feltétlenül a vallási hitre gondolok, hanem egy olyan meggyőződésre, hogy van valami több bennünk, illetve az univerzumban. A hittet tanuljuk, nem születünk hittel, senki sem születik hittel. Régen ugye a vallások tanították a hittet, ma pedig mi kialakítjuk saját magunknak, kivétel azoknál, akik továbbra is a vallás tanításában hisznek, és meg vannak győződve a vallás tanításának a pozitív hatásairól. Vannak emberek, akik kialakítják a hittet, és a hit a különböző emberi értékekre, az adott társadalomnak az adott elfogadott értékeré alapszik. Ez a hit egy meggyőződésé válik bennünk, és a viselkedésünket úgy irányítjuk, hogy megfeleljük ennek a hitnek, ennek a gondolatnak. Ez a hit nem más, mint a gondolkodás, kérem szépen. A gondolkodás ereje, viszont a gondolkodásnak az a foka, amikor már nem csak egy hitről beszélek, mert én elhihetem azt, hogy holnap sütni fog a nap, de csak holnap fogok meggyőződni róla. Tehát a gondolatnak az az ereje, a végén fogadok kérdéseket, a gondolatnak az az ereje, kérem szépen, amikor az agyamban meg tudom változtatni a programot, és az agyam elindítja azt a számítás programot, mert a kognitív pszichológia szerint az agy úgy dolgozik, mint egy számítógép. Van egy input, vagyis a környezeti hatás, a percepció, van egy agyi program, ami reagál erre az inputra. Ez a program kivitelezi ugye azt, amit kell, majd az eredmény a viselkedés. A gondolat, a magatartás, az érzelem, ez az output. Ezek az agyi programok nem tudják megkülönböztetni a tényt, a gondolat által alkotott ingerektől. Tehát én be tudom csapni az agyamat tulajdonképpen. Ha én azt mondom egy csúnya esős időben, hogy jaj, de gyönyörű ez az, mennyire élvezem, mennyire szépen tisztítja a levegőt ez az eső, mennyire jól esik egy kis friss levegő, tehát ha elkezdek pozitívan gondolkodni, egyből jobban fogom érezni magam. Próbálják meg egyszer, amikor fáznak, gondoljanak egy meleg tengerpart, és gondoljanak arra, hogy jaj, de melegem van, és a fázás érzés el fog múlni.
legtöbb esetben, hogy felépnél a gondolkodás természetesen. A hitten kívül egy másik komponense a spirituális egészségnek a belső tanácsadó. Mi lehet a belső tanácsadó, vagy ki lehet a belső tanácsadó? Az egy belső hang, amikor megbeszélem magammal a dolgokat. Amikor megkérdezem magamtól, hogy te jól csinálod azt, amit csinálsz? Vajon kell ez nekem? Nagyon egyszerű példákat tudok mondani, például ki akarok próbálni egy sportot, és előtte úgy érzem, hát nem igazán nekem való ez. Valahogy hát úgy érzem, hogy nincs értelme. Elmegyek, kipróbálom, és már eleve, mivel ilyen gondolatok születnek az agyamba, nem fogom élvezni. Ha pedig úgy indulok el, wow, ez egy nagyon jó dolog lehet, a szomszéd fiú vagy a szomszédlány is csinálja, élvez, én is fogom ezt élvezni, nekem való, képes vagyok rá. Jó vagyok, már egyből másképp fogok nekiállni a dolgoknak, és jobban fogom élvezni. A belső hang nem csak ezekre a választ, hanem sokkal többre. Például Rosenman a kutatásait, amerikai orvos, aki észrevette, hogy nagyon sok beteg nem az orvosság miatt gyógyul meg, hanem a gondolatai miatt, elkezdett kutatni ezen a területen. És megkérdezte ezeket a betegeket, akik meggyógyultak, hogy mitől gyógyultak meg. És nem attól volt, hogy ők rendszeresen szedték a gyógyszert, hanem attól kérem szépen, hogy mindegyiknek volt egy belső tanácsadója. Az egyik az Istenbe hitt, a másik abban, hogy a halott édesanyja segíti, a harmadik abban hitt, hogy ő saját maga meg tudja gyógyítani magát, tehát tulajdonképpen a valós agyi programot, agykontroll például, biztos hallottak az agykontrollról. Az egésznek az az alapja, teljesen tudományos az agykontroll, van, aki részt is vett ebbe, abszolút tudományos elveken működik, a gondolatomnak a megváltoztatása, a gondolatomnak a beépítése, hogy olyan viselkedést, olyan outputot produkáljon, ami kellemes vagy megfelelő a számomra. Tehát ez a belső tanácsadó, legyen az bárki, legyen az egy angyalka, legyen az a meghalt nagymama, legyen az Isten, legyen az egy kutya, legyen az egy szent, legyen az egy öreg bácsi, ez a belső tanácsadó, akivel beszélünk, és megkérdezzük, és általában válaszokat kapunk a mélyről. Ez a mély válasz tudományosan, a pszichoanalitika szerint a tudat alatti. A tudat alatti, kérem szépen, az, amit tudatosan nem tudunk elmondani, csak hipnózis állapotban, de ugyanakkor befolyásolja a gondolatainkat és a viselkedésünket. A pszichoanalitika alapja, a tudat alapnak a megvizsgálása, annak a felszínre hozatala, és azon keresztül úgy befolyásolni az életünket, hogy azok a dolgok, amelyek bántottak a múltban, mondjuk egy balesetet szenvedtem, és ez félelmet okozott, és akaratom ellenére a félelem megjelenik mindig olyan helyzetben, hogy ez a félelem megszűnjön, és hogy egy normális, kiegyensúlyozott, egészséges életet tudjon élni. Tehát ez a belső tanácsadó tulajdonképpen a tudat alattiból válaszol nekünk, és ez kell egy nyugodt pillanat, amikor relaxálni tudunk, be tudunk menni alfába, hogy ténylegesen mélyen a tudat alattiból hagyjuk feljönni azokat a válaszokat, kérem szépen. És általában ezt az hétköznapi emberek, akik ennyire mélyen nem foglalkoztak vele, de ezzel nincs is semmi baj, hiszen nem lehet mindenki pszichológus, úgy nevezik ezt, hogy megérzés. És sokan mondják, azt hiszek a megérzés. És milyen jól teszik? Hiszen a megérzés valami alapján születik. Egy belső szükséglet, ami kiváltja ezt a megérzést. Sokszor hallgatni kell rá, mert a racionális gondolkodás, a logikus gondolkodás, a matematikai gondolkodás nem biztos, hogy a saját szükségleteinket fogja visszatükrözni, habár a logikus és a racionális gondolkodás tulajdonképpen az átlag szükségleteknek egy nagyon megfelelő képlete. És az átlag ember valószínű, hogy hasonlóan reagál. De amikor átlagról és tudományról beszélünk, figyelembe kell venni, hogy nem mindenki esik abba 95%-ba, amit a tudomány használ. Ugyanis a tudomány 95%-os biztonsági vagy meggyőződési sávot használ, és azt mondja, hogy ha 95-ször ez így történik, akkor azt mi statisztikailag szignifikánsnak nyilvánítjuk, vagyis ez elfogadott, hogy átlag törvénybe beleillik. De mindig ott van az az 5%, aki másképp fog válaszolni, másképp fog viselkedni, mint a többi 95%. És jogunk van benne lenni ebben az 5%-ban. Félünk benne lenni, kérem szépen. Úgy éljük az életünket, hogy megyünk a hullámmal, úszunk az árral, nem merünk megállni, és azt mondani, hogy hoppá, én nem ilyen vagyok, én nem így szeretném csinálni. Mert akkor
vagy lázadónak, vagy bolondnak nyilvánítanak bennünket. Na, belegondolunk, régen csak egy íróra gondolunk, Jules Verne-re, aki könyveket írt utazásra, holdra, ezek az emberek vitték elő az emberi gondolkodást. Mert az emberi fantáziából lett gondolkodás, és az ember elkezdte feltenni azt a kérdést, meg tudjuk valósítani? És így már megvalósították, már utaznak a holdra, sokkal nagyobb dolgokat el tud készíteni, meg tud csinálni az ember, mint gondolta volna. Mi szükséges ahhoz, hogy a belső tanácsadóval kapcsolatba lépjünk, és a spirituális egészségnek, a lelki egészségnek ezt a nagyon fontos komponensét élvezzük és használjuk a mindennapi életben. Legelőször is a befogadás, egy nyitott attitűd, befogadás, igenis, van nekem egy belső hangom, képes vagyok hallgatni magamra, és saját magamat nem fogom becsapni. Ki lenne őszintébb hozzám, ha nem saját magam? És menjünk egy kicsit vissza a keresztény valláshoz, lehet, hogy más vallásban is hasonló van. Azt mondja a keresztény vallás, hogy Isten a saját képére alkotta az embert. Na most biológusok egyből azt mondják, hogy már van egy kis genetika, akkor én örököltem valamit Istentől, hiszen az ő képére lettem alkotva. Tehát én örököltem valamit Istentől, akkor valahol bennem is van Isten, és valahol én is Isten vagyok, és tisztelem magamat, mint Isten. Persze ez most a szimbolikus beszéd, mert hát ugye a filozófiában ugye maga az Isten készített az embert, és az Isten örökség nem úgy is ugyanaz, de hogyha bennem van valami isteni, akkor azt jelenti, hogy van egy belső hang, aki az én javamat akarja, és hogyha magamhoz fordulok, lehet, hogy ugyanaz lesz az eredménye, mint hogyha templomban imádkozom, azzal a különbséggel, hogy egy templomi, egy közösségi ima közös pozitív energiákat alkot, és ugye abban a pillanatban nem csak a saját pozitív energiát érzem át, hanem másoknak a pozitív energiát, hiszen a legtöbb ember, amikor bemegy egy ilyen helyre, ahol ugye imádkozik, vagy kérésekkel fordul az égiekhez, ő egy pozitív gondolkodással, jó indulattal megy be. Ha én egy helyen vagyok, egy teremben vagyok sok jó indulatú emberrel, akkor ez a jó indulat valami hatással lesz rá. Egy nagyon egyszerű példát mondok, anélkül, hogy hát bemegyünk a vallástörténetbe, illetve vallásgyakorlatba. Egy nagyon hétköznapi példa. Angliában, hogy azt mondják, hogy Angliában az emberek barátságtalanok, felszínesek, távolság tartóak. Lehetséges, igaz. Ezt nem is fogom vitatni. 9 éven keresztül éltem Angliába, és amikor Kanadából átköltöztem Angliába, akkor az első dolog, ami nagyon meglepett, hogy reggel korán megyek az utcán vásárolni, és az emberek mosolyognak rá. És mosolyog rá mindenki. Sokszor hazamentem, és a tükörbe néztem, és kérdeztem, hogy mi van bennem, hogy mosolyognak rá, jól nézek ki, ennyi, stb. Na, rendben van. Ezt elkezdtem gondolkodni. És akkor van egy ilyen mondás, amit a nagymamám sokszor, nagyon sokszor említett, mosolyog, és a világ visszamosolyog. Hát tulajdonképpen, mint pszichológus, elkezdtem megérteni ezt. Tulajdonképpen az ember, aki jön velem szembe, mosolyog, azt jelzi, hogy ő békés szándékkal közeli, és ő ugyanazt a szándékot akar én belőlem kiváltani, ezáltal egy biztonsági érzetet adunk egymásnak. Ha kimegyünk vidékre, lehet, hogy önök között vannak még olyanok, akik olyan helyen élnek, ahol az emberek még köszönnek egymásnak. Lehet, hogy teljesen idegen vagyok, kimegyek vidékre, meglátogatok valakit, amikor korán elmegyek a kis helyi közérbe, és jön velem szembe az egyik helyi lakos, és köszön rám. És ez ott teljesen természetes. Ez a köszönés, ez az üdvözlés, ez a kapcsolatalkotás, ez egy természetes kommunikáció valahol. Tehát tulajdonképpen hogy is működik ez a befogadás és ennek a gyakorlata, a pozitív energia. Úgyhogy ha mi pozitív energiát küldünk ki a térbe, a pozitív energia visszajön hozzá. És ez működik annak ellenére, hogy a tudománynak még nincs meg a megfelelő eszköze, hogy ezt bizonyítsa. Viszont a tudomány tudja bizonyítani már azt, hogy a gondolattal kérem szépen képesek vagyunk megváltoztatni a cselekvésünket és annak az eredményét. Az én kutatásaimnak az egyik irányzata a placebo. A placebo hatás kérem szépen az, amikor elképzeljük valamit, hogy segít nekünk, és ez befolyásolja az eredményünket. A sportban ez úgy működik például, hogy az edző azt mondja a sportolónak, hogy nézd, itt van ez egy nagyon új
szer, ez abszolút egészséges, nem árt az egészségnek, nincs a dopingtiltó listán. Ha ezt beveszed kérlek szépen, akkor 15%-kal tudsz javítani az időt. Sportoló hisz az edzőjébe, hiszen több időt tölt az edzőre, mint a családban, ugye. Elhisz neki az edző a szent, beveszi a kis pirulát, amit kap, és 15%-kal tényleg gyorsabban fut. Amit nem tud a sportoló viszont, hogy egy TikTok tablettát kapott tulajdonképpen. Az edző az agyát befolyásolta, a hittet beprogramálta az agyába, hogy ő most ne vegye elő, hanem neki segítsége van. Az Afrikában, az afrikai törzsekben például a sportolók, ugye a babona és a vallás között van egy nagy átfedettség, és az afrikai sportolók ilyen szépen pontosan ezt csinálják, hogy egy a babona, kettő pedig ők a vallásosak, és azt hiszik, hogy az Isten segíti őket, Istenhez fordulnak, és mi történik? Tényleg jobban teljesítenek, mert azt hiszik, ugye, hogy az Isten velük van, amikor sportolnak. Tehát tulajdonképpen a gondolat egy dopingszer, ez egy pszichológiai doping, ami befolyásolja a viselkedésünknek az eredményességét. Jó, tehát vegyük azt, hogy a spirituális egészség, ami nagyon el van mai nap hanyagolva, nagyon fontos része lenne az egészségünknek, az öngyógyításnak, a lelki egészségünknek, egészségének. És akkor nézzük a harmadik komponens ebben a kölcsönhatásos ábrán, a szociális egészséget. Miben nyilvánul meg a szociális egészség? Először is mások tiszteletében és elfogadásában. Itt a vallási értékektől kezdve, az életetika, nézetek, stb. Politikai nézetektől kezdve minden beleértek másoknak tiszteletébe. Azért, mert valaki másképp látja a világot, azért, mert valaki más értékrenddel él, azért soha ne így elkezdünk. Természetesen vannak olyan értékrendek, amelyek károsak lehetnek a társadalom többségére, ez nem elfogadható. De addig, míg az az értékrend nem károsítja a társadalmat, a társadalom tudatosságot, addig ne ítélkezzünk. A másik nagyon fontos, a társaság életes, a jóbarátokat akarunk szerezni, és meg is akarjuk tartani őket, akkor az empátia. Ezeknek a megértése, az tényleges őszinte odafigyelés. Az, hogy tényleg nem csak meghallom a barátomat, hanem át is érzem, amit mond. El is gondolkodok, amit mond. És azt mondom, hogy igen, tényleg úgy van. És ha hazamegyek, akkor még visszagondolok arra a beszélgetésre. És legközelebb, amikor találkozok, megkérdezem tőle, és hogy van? És van változás ezen a területen? Onnan fogja látni, hogy én tényleg törődöm vele, és számíthat rám. A kompromisszum készség kérem szépen egy párkapcsolatban. Fiatal korban ez könnyű, rugalmasak vagyunk. Nincsen sok a batyúban, előzetes tapasztalatok, nem készítettek olyan agyi programot, ami meggátolná azokat. Viszont később, ahogy haladunk a korral, mind több és több ilyen kondicionált viselkedés, amit megszokásnak nevezünk, belőzött megszokások, ugye terhelik a személyiségünket, amit nem tudunk változtatni, tehát idősebb korban sokkal nehezebb például egy párkapcsolatot kezdeni fiatal korban, mert nem vagyunk annyira rugalmasak, mert a megszokásnak a rabjai vagyunk. A nyílt kommunikáció, az egyenes és őszinte beszéd ugyancsak nagyon fontos része a szociális egészségnek. Jó! Az egészség része a boldogságnak, de felteszem azt a kérdést, mi más kell a boldogsághoz? Hát természetesen, ami nagyon is irányítja az embereknek az életét, gondolkodását, cselekvését, munkaválasztását, az a biztonság. Az emberek szüksége van, hogy biztonságban érezze magát. Ez a biztonság érzet tulajdonképpen hozzájárul ahhoz, hogy kerek legyen minden, kerek legyen a világ, hogy ne legyen gondom. És nagyon sokan a biztonsághoz kapcsolják a pénzt is, az anyagiakat. Az anyagiak által ugye meg lehet teremteni a biztonságot. Sajnos ez tény, hogy egy materialista világban élünk, és ebből nem tudjuk csak úgy kiiktatni magunkat, kénytelenek vagyunk alkalmazkodni egy materialista világhoz, ahol a pénz bizony, ha nem is boldogít, de egy nagyon szükséges eszköz. Egy felmérést végeztek a világ nagyobb és gazdagabb, fejlettebb mondjuk inkább, mint gazdagabb országaiban, és az embereket megkérdezték, hogy minden tényezőt figyelembe véve boldognak vagy boldogtalannak vallja magát. És a zöld ábra illusztrálja azokat, akik boldognak vallották magukat százalékban, míg a piros
csíny azokat, akik boldogtalanak vannak. Magát különböző országokban, például Svédországban, ugye a lakosságnak a 88%-a boldognak vallotta magát, és mindössze 12%-a boldogtalan. Míg érdekes módon Spanyolországban csak 59%-a vallotta boldognak magát, és 41%-a boldogtalannak. Na most kérem szépen, ez egy nagyon meglepő eredmény, mert egy személy szerint, ugye jártam Svédország, Spanyolországban, azért a spanyol kicsit lazábbak, szeretnek szórakozni, szeretnek mosolyogni, és ahogy ugye belépünk Madridba, a Sol főtérre ugye már is egy ilyen bulis hangulat van, tehát az emberek vidámak, és mégis érdekes módon a spanyoloknak sokkal nagyobb százaléka vallja boldogtalannak magát, mint a svédek. Jegyezzék meg Svédországot, mert mi fogunk találkozni Svédországgal hamarosan. Kiemelném Indiát. Az országok között, ezek mind gazdag országok, Kanada, Ausztrália, Belgium, Franciaország, jó, Brazil sem olyan túl gazdag, igaz, de India kimondottan nem egy gazdag országnak tekinthető, és mégis az embereknek több mint 80%-a boldognak vallja magát. Nézzük meg az átlag fizetéseket a világon, hiszen az anyagi világban ez egy nagyon fontos tényező. Magyarországon körülbelül 20 ezer USA dollárt az éves átlag fizetés. Ezzel szemben itt a másik vonalon látjuk Svédországot, ahol duplája, 40 ezer USA dollár életbe. Ennek alapján, hogyha pénz boldogítana, elmondhatnák azt, hogy a svédek kétszer olyan boldogak, mint a magyarok. Az előző termérésben Magyarország nem szerepel. De vajon elmondhatjuk-e azt, hogy a svédek kétszer annyira boldogak, mint a magyarok? Mit gondol? Nem bizony, nagyon helyes látom a fiatal ember lázat tejét, nem mondhatjuk el, hiszen Magyarországon a vásárlási értéket nem figyelembe véve, figyelmen kívül hagyva, a megélhetési költségek Magyarországon fele annyiba kerülnek, mint Svédországban. Vagyis, hogyha csak az anyagiak a múlna, akkor Magyarországon legalább olyan boldogak kéne, hogy legyünk, mint Svédországban. Vajon igaz-e? A Happy Planet Index, ami elérhető az interneten, ha beütik ezt a három szót, egy 140 országba végzett felmérésnek az eredményeivel találkozhatnak. A Happy Planet Index eredményei kérem szépen a várható életkor, a jelenlegi közérzet, az egyenlőtlenség és a földi forrás használata alapján egy boldogság indexet, egy boldogság számot számított ki, és ha megnézik, bizony Svédország nem áll messze Magyarországtól. 61. helyen van a 140 közül, míg Magyarország a 69. helyen. Ha megnézik a boldogság index pontszámot, 28 Svédországban, 26 Magyar 26,4 Magyarországon, ez mindössze 1,6 különbség, ez nem egy nagy különbség, kérem szépen. Tehát mi nem vagyunk sokkal boldogtalanabbak, mint a svédek, viszont mégis találkozunk itt egy nagyon nagy meglepetéssel, és például ha megnézzük Romániát, ahol tudjuk jól, hogy az átlagkeresetek sokkal alacsonyabbak, mint Magyarországon, tudjuk jól, hogy az emberek nehezebben élnek, nehezebben találnak munkát, nagyobb a munkanélkülés, stb. Lényeg az, hogy mégis boldogabbak, mint a svédek és a magyarok. Ez feltesz egy kérdés, mi lehet ennek az oka? Hogy lehet, hogy egy szegényebb országból az emberek nagyobb megküzdéssel és kihívással néznek szembe, mégis boldogabban élnek, mint gazdagabb, fejlettebb országokban. És majd hamarosan önök fognak rájönni a válaszra, anélkül, hogy én ezt egyenesbe közvetítsem. Na most nézzük meg, hogy vajon visszamennék egy pillanatra ehhez a grafikához, ahol nem emeltem ki Mexikónak és Luxemburgnak a szerepét. Itt zöld nyillal, hogyha megfigyelik, Mexikó az utolsó helyen van az átlagfizetése tekintetében, míg Luxemburg az első helyen. A következő diagram, amit mutatni fogok, kérem szépen, megmutatja önöknek a Happy Planet kutatásnak a 10 legboldogabb országát, majd a 10 legboldogtalanabb országot, és most emlékezzenek vissza nagyon erősen Mexikóra. Hol volt Mexikó? Az utolsó helyen. Hol volt Luxemburg? A legelső helyen. Nézzük meg akkor a világ 10 legboldogabb népét. Hol van Mexikó, kérem szépen? Hol van Mexikó? Második helyen, kérem szépen. A 10 legboldogtalanabb népe, hol van Luxemburg? Második helyen bizony.
Tehát attól, hogy rengeteget keresünk, rengeteg pénzt viszünk haza, szép kocsikkal járhatunk, úszómedencés házunk lehet, az nem biztosítja a boldogságot. Ennek alapján kérem szépen bátran kijelenthetjük azt, amit nagyon sokan mondanak, ugye, és általában a pénztelenek mondják azt, hogy nincs, ugye a pénz nem boldogít. Igen, egy materialista világban azért jó, ha van, hogy kielégíti a minimális szükségleteket, mert nem tudunk élni pénz nélkül egy materialista világban. Persze vannak társadalmak, ahol ugye a pénzt nem is ismerik, ugye egy másfajta társadalmi rendszer van, ott lehet boldogulni pénz nélkül. De a fejlett országokban, ahol mi élünk, hogy szükséges a pénz, viszont nem a boldogságnak az eszköze, nem a boldogság valutája. Viszont ha nincs pénzünk, akkor valószínűleg boldogtalanít, mert különböző dolgokat nem tudunk megengedni magunknak. És ide tartozik az egészségügyi ellátás, a hétköznapi szükségletek, a számláknak a kifizetése, ruházat, stb. Ha ezeknek nem tudunk eleget tenni, akkor bizony a pénz hiánya hozzájárul a boldogtalansághoz, vagy a boldogság hiányához. Viszont a legtöbb út a boldogsághoz ingyenes. Nézzük meg az alkalmazottak elégedettségét. Ez egy nagyon friss felmérés világszerte. Ezt azért is tettem fel, mert ha megnézzük, Magyarország a világon a 9. helyen van, vagyis Magyarországon a munkaerő nagyon is elégedett. Ez egy fantasztikus hely, ha belegondolnak, hogy az egész világon a 9. helyen állunk. Tehát azt jelenti, hogy mi Magyarországon boldogan megyünk dolgozni, szívesen dolgozunk, szeretünk dolgozni. És így is van, kérem szépen. Megnézem a mellettem lévő irodákba, este 6 órakor még égnek a villanyok az irodában. Valamikor este 8 órakor is. És nem biztos, hogy ezeket a túlórákat fizetik. A magyar egy szorgos nép. Egy dolgos nép, aki szeret dolgozni. Igen ám, de nézzük meg az elégedettségét. Átlagos elégedettség az élettel, ez egy átlag EU vonal itt középen, és íme itt van Magyarország lent. Utolsó között vagyunk. A legutolsó között vagyunk. Tehát boldogan megyünk dolgozni, szeretünk dolgozni, és mégis elégedetlenek vagyunk az élettel. És ha megnézzük, egy korábbi statisztikát kérem szépen, akkor utolsó előtti helyen voltunk, csak Bulgária volt mögöttünk. Itt érdemes megfigyelni Ciprust. Ciprus jóval előttünk volt, amint látják, ez a vonali Ciprus. És hogyha visszamegyek ide, Ciprus már mögénk került, amint látják. Tehát mi a következtetés? Az, hogy kicsikét fejlődünk, javulunk, és sajnálatos módon más országunk mögénk kerülnek, de még mindig nagyon hátul vagyunk, ha az általános elégedettséget veszük figyelembe. Nézzük az elégedettséget a pénzügyekkel. Ezen az ábrán látjuk az átlag EU elégedettséget, majd ez a vonal illusztrálja Magyarországon az elégedettséget. Hát körülbelül ugyanott áll, mint az elégedettség az élettel. Tehát Magyarországon mégis van egy párhuzam az anyagiak és az élettel való elégedettség között. Annak ellenére, hogy nagyon szeretünk dolgozni, nem vagyunk elégedett a pénzügyeinkkel, és nem vagyunk elégedett ugye, az élettel. Valahol biztos van itt egy korreláció azért a kettő között. A legszörnyűbb az Ipsos szonda felmérése, itt alul, amit látják ezen a grafikonon. Kérem szépen, Ipsos szonda egy ilyen kérdőívet használt, és megkérdezte az embereket, hogy mennyire boldogak. Megállított az utcán embereket, és oda ment hozzá. Kérem szépen, hölgyem tisztelettel ezen az 1-5 terjedő skálán. Jelezze, hogy mennyire boldog. A skálán ilyen volt, hogy nagyon boldogtalan, boldogtalan, közepesen boldog, boldog, vagy nagyon boldog. Tehát az ötös, aki ötös mondott, akkor az nagyon boldog, különböző országokban végezték a felmérést. Addig, míg Indonéziában megkérdezettek, 51% azt mondta, hogy boldog, addig sajnálatos módon az utolsó helyen mi vagyunk, Magyarország, mindössze 6%-a mondta azt, hogy nagyon boldog. Vagyis annak ellenére, hogy hát jó létben élünk, és egy jó lét társadalom, annak ellenére, hogy nagyon szeretünk dolgozni, hála Istennek munkánk is van mostanában, mégis az embereknek csak 6%-a mondhatja azt el, hogy nagyon boldog. Na most a boldogság és az egészség között ugye van egy párhuzam.
a boldogság és az elégedetlenség, a boldogság és az egészség, ezek mind összekapcsolódnak. És hogyha megnézi, kérem szépen, ez a nagyon kevésbé boldog, kevésbé elégedett nemzetbe vezető helyen vagyunk, kérem szépen, a daganatos betegségek szempontjából. A férfiaknak az elhalálozása kétszeres a nőkkel szemben. Itt vannak különböző elméletek, hogy a nőknél bizonyos hormonok védik, például a érrendszerű megbetegedés és a daganatos megbetegedés ellen. De hogyha az átlagot nézzük, ugye mégis a legmagasabb helyen vagyunk, és a hölgyek is igen kiemelkedő helyen vannak. A férfiaknál ez a megduplázódás, tisztelet a kivétel, ugye az életformának köszönhető. Nem tudok azt, hogy Magyarországon a középkor utáni, tehát a kritikus egészségi állapotba kerülő férfiak nem mindig a legideálisabb egészséges életmódot élik. Itt gondolok a dohányzásra, alkoholfogyasztásra, és maga az elégedetlenség az élettel, a pszichés elégedetlenség, amit esetleg ilyen pillanatnyi szerekkel próbálni, megédesíteni, ezek hosszú távon betegséghez, krónikus betegséghez, daganatos betegséghez vezethetnek. Vezető helyen vagyunk, kérem szépen, a 28 európai tagállamban. Tehát valahol ez az elégedetlenség az élettel, a kevés boldogság, ez tükröződik az ország és a nép egészségi állapotában. Nézzük meg az érrendszerű betegségeket, ez a sárga nyíl mutatja, hol helyezkedik el Magyarország. Több más keleti országgal együtt a veszélyeztetett zónában vagyunk, a piros jelzi a veszélyes, kevésbé veszélyes a zöld, négy kevésbé veszélyes a lila, és legveszélytelenebb a szürke, ilyen például Kanada, Chile, Ausztrália, Nagy-Britannia, Spanyolország, Franciaország, stb. Tehát itt is sikerült az első között lenni az érrendszerű betegségekben. És a 100 000 főre jutó öngyilkosság, ha Koreát kiveszünk ebből a képből, akkor Magyarországon a legnagyobb, mutatja az ábra, több mint 20 ember, körülbelül 22 ember követ el öngyilkosságot 100 000-ből. Tehát Európában a legnagyobb az öngyilkosságoknak a száma. Ezek nagyon szomorú adatok, kérem szépen, és pont azért mutatom be önöknek, hogy válasszuk a boldogságot, válasszuk a vidámság útját, tegyünk róla, mert valahol a boldogság itt van, most is itt van önöknél, itt van az agyunkban, kérem szépen, és tudunk tenni róla, csak tudatosítani kell, hogy akarok tenni róla. Mert az, hogy tudok tenni valamit, de nem akarom megcsinálni, az egy másik dolog. Elhízott a karány. Ez a betegség, ez a szörnyű betegség statisztika, kérem szépen, nem hiába. Magyarország az 5. legelhízottabb nép a világon. Esetleg nézni, férfiaknál, nőknél is az 5. helyen vagyunk. És ha kivesszük innen az Egyesült Államokat, Új-Zélandot, Ausztráliát és Mexikót, ahol zárójelben azért boldogok az emberek a különbség ellenére, Magyarország, kérem szépen, vezető helyen van, vagyis Európában a legelhízottabb nemzet vagyunk. Na most, kérem szépen, az elhízás önmaga nagyon sok szemében önmaga egy betegség. Ugyanis az elhízottak között a betegség aránya sokkal magasabb. Például hova vezet az elhízás? Hormonális egyensúly zavarhoz, ami hormonfüggő tumorokat, daganatos betegségeket idéz elő, kettes típusú diabetész, cukorbetegséget, szív- és érrendszeri betegségeket. Megnövekedett szabad zsírsavakat, amelyek inzulinrezisztenciát, magas vérnyomást és anyagcsere problémákat eredményeznek, amelyek ugyancsak a kettes típusú cukorbetegséghez és szív- és érrendszeri betegségekhez vezetnek önmagukban. És mechanikai stressz, ugye egy nehéz embernek nehezebb ugye az alvása, a járása, porckopás, sérülés, hátfájdalom, légzés, probléma. Ha megnézzük az alsó ábrán, az átlag, az egészséges súlyban élő populációval szemben az elhízottak körében 16%-kal nagyobb a daganatos betegségeknek az esélye. A cukorbetegség 130%-kal többször fordul, és kétszer annyi, több mint kétszer annyi az elhízottak között, mint az egészséges emberek között, magas vérnyomás 40%-kal nagyobb, balesetek is 18%-kal
magasabb arányban fordulnak elő. A munkaképtelenség 100%-a a nők esetében, 50%-a a férfiak esetében. Agyi érkatasztrófák 53%-ban. Koszorúérbetegségek 35%-ban. Légzőrendszeri betegségek is 10%-ban. Epekövek, amelyik egy komoly probléma, az elhízottaknál 30%. Sérvek 25%-ban. Ízületi gyulladások 15%-kal magasabbak. Viszértágulatok 15%-kal magasabbak. És a halálozás, ezt tessék megfigyelni, nagyon komoly, kérem szépen, 50%. Vagyis az elhízottaknak egy bizonyos korba, a rizikókorban, a kockázati korban 50%-a nagyobb az esélyük az elhalálozásra, mint az egészség testében élőké. Na most mi az ok az elhízásra? Természetesen a jó magyar konyha, csülökazsi, zsíros étel, de nem önmagában ez. Attól kezdve, hogy hát erről beszélünk, mondok egy példát, Angliában volt egy tanítványom, 6 hamburgert megevett, 5-10 french fry-t naponta, és mindenféle más spagettiktől kezdve pizzáig naponta rengeteg kalóriát fogyasztott, és teljesen egészséges életet élt. Azért, mert 3-szor edzett naponta, az olimpiai csapatban benne volt, reggel úszott 2 órát, délbe kondizott, majd este megint úszott 2 órát. Tehát ő rajta nem fogott ki ez a rengeteg kalória, mert feldolgozta. A mozgás jelen egy komoly probléma Magyarországon is, az egész világban, ha nem is állunk olyan rosszul, gyermekek szempontjából, ugyanis a lányok körülbelül 11 éves korukban 22%-ban mozognak, valami testi mozgást végeznek. 15 éves korukban ez lecsökken már csak 9%-ra. A fiúknál 30%-uk sportol 11 éves korukban, de 15 éves korukra ez már le fog csökkenni 21%-ra. A tragédia az, kérem szépen, hogy ez még jobban csökkent felnőtt volna. És csináltak egy kutatást különböző európai országokban, vagy az Európai Uniós országokban, és megkérdezték az embereket véletlenszerűen, több ezer emberről van szó, nem egy-két ember kérdeztek meg, hogy hányszor sportol hetente, és a sportolást úgy határozták meg, hogy olyan erőfeszítése, hogy megiszott. Tehát le tudja törölni a homlokállal az ícsapet, ezt neveztük sportolásnak. Ha megnézzük, Magyarország az utolsó helyek van, mindössze a lakosság 22%-a, és csak egy alkalomról, kérem szépen, tessék jól megfigyelni, egy alkalomról beszélünk hetente. De ez a 20% természetesen magába foglalja azokat is, hogy naponta sportolnak, naponta többször, 5-ször egy héten, 3-ször egy héten. De legalább egyszer mindössze 20% a lakosságnak. Ellentétben Finországgal például, vagy Svédországgal, ezekkel a skandináv országokkal, ahol ez a szám meghaladja 60%-kal. Na most tudni kell, hogy a legjobb becslés szerint a rendszeres fizikai aktivitást végző számú Magyarországon, akik eljárnak mondjuk 3-szor, 4-szer, vagy akár 5-szer egy héten valami testmozgás formára, az körülbelül 10%. És ez egy, nem egy konzervatív, hanem ez egy igazán gálás szám, mert lehet, hogy sokkal kevesebb, mint 10%. A mozgásnak, kérem szépen, viszont nagyon-nagyon pozitív hatása van az egészségre. És emlékeznek, mondtam, hogy az egészségük az önök kezükben van 37%, akkor most ide be lehet kapcsolni a mozgást. Ugyanis, kérem szépen, a kardiovaszkuláris rendszernek az egészsége, a légzőképzés és a szívnek az ereje növekszik még a középkorban is, sőt, még bizonyos fokig időskorban is. A funkcionális kapacitás nő. Időskorban is nő, csak kisebb mértékben, de sose késő elkezdeni. Az állóképesség természetesen nő, úgy, mint az izomerő. Hajlékonyság is növelhető nagy mértékben, időskorban is el lehet kezdeni, ott is fog nőni, de lehet, hogy nem ugyanolyan mértékben, mint egy középkorúnál vagy egy fiatalnál. A mozgás koordináció javul. Morbiditás, betegség csökken. A mortalitás mind a kettőnél középkorúnál, időskorúnál csökken, és a mentálhigiénés státusz, vagyis a lelki egészség mind a két esetben javult. És a fogyás is, kérem szépen, azok, akik túlsúlyba szenvednek, azok, akik azt mondják, hogy a genetika átka rajtuk van, és nem tudnak lefogni,
A rendszeres mozgás, kérem szépen, azokat a fölös kalóriákat, amit megeszünk, semlegesíti. Most vegyünk egy nagyon egyszerű példát. Amikor elmennek vásárolni az üzletbe, nagyon kevés ember szokta megnézni, hogy hány kalória, milyen tartalma van annak az ételnek, például fehérje, szénhidrát és zsírtartalom. Általában ezeket az adatokat 2000 napi kalória fogyasztáshoz, ami mondjuk egy átlag embernek az alapjárat a metabolizmus szempontjából viszonyítják. Na most egy súlyosabb ember persze többet fogyaszt, míg egy vékonyabb ember kevesebbet fogyaszt, de ez a 2000 kalória mondjuk az átlag ember, itt van előttünk 2005-ben átlag ember Pista, és Pista 2000 kalóriát fogyaszt egy nap, ha nem csinál semmit. Tehát ő 2000 kalóriát ehet meg, és ha 2000 kalóriát eszik meg, akkor nem fog hízni, és nem is fog fogyni. Ha Pista csak 1000 kalóriát eszik meg, akkor fogni fog. De ha Pista megeszik 3000 kalóriát, kérem szépen, akkor az a plusz 1000 kalória lassan felgyűl, és a Pista, aki most egy normál testalkat, jövőre megjelenik itt, ugye egy elhízott ember lesz. Na most ez egy egyszerű képlet, annak ellenére, hogy az alapjáratot befolyásolja a metabolizmus, amiben beleszól egy kicsit a genetika, legyünk azért őszinték, de azért ezt az alapképletet figyelembe veszünk. És én tényleg 3000 kalóriát szeretnék megenni, mert megkívánt a Marcsi nénének a csípét, akkor kérem szépen megérteni, azt nincs az a semmi baj. Csak akkor húszak egy órát. Vagy fussak egy 45 percet. Tehát megfelelő mennyiségű energia égetéssel növelhetem a kalória bevitelmet. Tehát az edzés, a rendszeres mozgás ehhez is hozzájárul. Ezért kérem szépen, kiindulva a boldogság útján, a mozgás és a rendszeres fizikai aktivitás talán a legjutalmazóbb rekreációs tevékenység, hiszen hozzájárult az egészségünk fejlesztéséhez és a megfelelő súlynak a megtartásához vagy kialakításához. Menjünk vissza egy kicsit az őskorba. Milyen kihívásokkal nézett szembe az ősember? Az ősembernek vadászni, halászni, el kellett bújni az időjárásnak, a kellemetlen időjárástól, menekülni kellett ugye a vadaktól, tehát fizikai életre születtünk. Ha az evolúciós elméletre hiszünk, tulajdonképpen evolúciós szempont igazolja azt, hogy mi a fizikális, ugye, fizikális aktivitásra születtünk. És pár ezer évvel ezelőtt így értünk. Sőt, még az iparosodás korszakban is, amikor már gyárakban dolgoztak az emberek, akkor is mozogtak, mert arra gépre fel kellett tenni dolgot, emelni kellett a ládából fel, tehát megvolt a bizonyos mozgás, különösen amikor a nők elkezdtek dolgozni, akkor nekik dupla mozgásuk lett. Miért? Mert dolgoztak ugye a gyárban, majd hazamentek, és a második műszakban otthon is dolgoztak. Tehát megvolt a fizikai aktivitás még az 1800-1900-as években, míg 2000-ben ez már nincs meg, kérem szépen, mert ez a számítógép átveszi és gomnyomással tudom irányítani a dolgokat. Tehát az embereknek nagy része csak ül egész nap, és ha iszik, ha nem, a kardiovaszkuláris rizikófaktorok között az ülés, az, hogy én ülök hosszú ideig keresztül, az legalább olyan veszélyes, mint a dohányzás. A hosszan tartó, több mint 45 perces ülés káros az egészségre. Ezért is van az, hogy komolyabb, és az alkalmazottak iránt érdeklődést, megbecsülést mutató cégek minden órában általában 5 perces szünetet tartanak, hogy valami mozgást végezzenek az alkalmazottak. Japánban bevezetik például a tornát is. Japánban különböző órában felállnak, és akár csak 3 perc torna, és utána visszaülnek dolgozni. Ez a 3 perc torna, hogy én megmozgatom magam 3 percen keresztül, elegendő vérkeringést produkál, hogy megelőzöm minden szövődménynek a kialakulását. A mai ember, kérem szépen, aki mozgásra volt építve, mozgásszegény életben él, és a mozgásszegény, de ugyanakkor stresszes munka az emberben előidézi a stresszreakciót. Mi a stresszreakció? Lehet, hogy hallottak már róla, lehet, hogy nem. A stresszreakciót, kérem szépen, Sejl János, egy magyar származású kanadai kutató fogalmazta meg. Az állatvilágban és bennünk is egyformán működik. Megjelenik a stressz, ami egy kihívás, amivel meg kell küzdünk. Az ősembernek az oroszlán jelent meg, nekem lehet, hogy a főnököm jelent meg.
Mit csinált az ősember, amikor az oroszlán megjelent? Elkezdett futni. Menekülés vagy harcreakció? Hát tudta, hogy nem tud szembeszállni, harcolni az oroszlánnal, a másik ősemberrel harcol. Mert ott volt esély, de az oroszlánnal nem volt esély, tehát menekül. Így van. Fizikai munka. Mit csinálok én, amikor szembeszállom a főnökömmel, és én a főnök egy olyan dologgal, mondjuk, hogy dupla munka, dolgozz többet, gyere be szombaton, elszaladok? Nem fog utánom szaladni, talán helyettem másikat. Hogy elkezdek harcolni le? Ez volt a normális ősi reakció. És ezt csinálták a középkorban, és teljesen még jó pár embert érte. De ma már nem csinálhatom azt, hogy elkosztolom a főnökömet, mert holnap nincs kenyér az asztalon, nincs tele van for. Tehát magamba tartom, kérem szépen, és hazaviszem. És majd kérem a családomon, a feleségemen mondjuk, vagy a gyermekemben. Vagy van egy másik megoldás is. Hogy valahol levezet. De ezt a levezetést nem mindenki ismeri fel. Ennek a szükségletét nem mindenki veszi komolyan ez a baj. És ez az, ami stressz megbetegedéshez vezet. Ez az, ami krónikus betegségekhez, mint a daganatos betegség, a szív koszorúérrendszerű betegség, a gyomorfekély. Ezek mind pszichoszomatikus betegségek, kérem. A mai ember nem tud szembenézni a civilizáció stresszel, mert nem volt ideje az evolúciónak, hogy adaptálódjon és kialakítson egy védekező biológiai mechanizmus a civilizáció stresszel szemben. Tehát mi történik ezzel a neurohormonokkal a vérben, mint például a kortizon, az adrenalin, ami felmegy egy pszichoszociális stressz után? Ha nem küzdök meg, és ha nem menekülök, akkor azt valahol elviszem magammal, és elkezd engem mérgezni. Ennek volt egy nagyon fontos evolúciós szerepe, hogy mozgósítsa az energia tartalékomat a harcra, illetve a menekülésre. De én nem harcol, nem menekülöm, és ott folyik a vérembe. Készen vagyok harcolni, érzem ezt a feszültséget. Ez a feszültség nem más, mint ez a fölös energia, amit ki kéne adjak magamból. Hogy adjam ki magamból? Egyetlen egy megoldás van. A mozgás, kérem szépen. A mozgás. Mit okozhat a stressz? Ha végignézünk, nem fogom felolvasni, de érdemes végignézni, hogy milyen komoly krónikus betegségekhez vezethet a stressz. Ha nem teszek róla, és valamilyen formában nem semlegesítem ezeket a stressz hormonokat, akkor ezek, kérem szépen, hosszú távon, szó szerint, és kötözzenek meg érte, megölnek bennünket. Nem akarok senkit megfélemlíteni. Egyszerűen csak rá akarom vezetni, hogy mennyire szükséges az, hogy vagy megtanuljuk kezelni a stresszt, hogy ne okozzon ilyen energia felbomlást bennünk, hormon felbomlást, és ez az attitűd kérdés is lehet, a pozitív gondolkodás, másképp állok nekik a dolgokhoz. Nem élem meg a stresszt egyszerűen, így ki tudom védeni, csak nagyon kevés ember képes erre. A másik megoldás pedig az, hogy amikor úgy érzem, hogy feszült vagyok, szorongok, hogy ki tud még robbanni, akkor menjek el mozogni, mozogjak valamit, sportoljak, üljek el otthon a szóval biciklire, vagy ha tudok futni, akkor menjek ki, fussak egy jó, lehet, hogy 10 perc is elég erről le, és kiadom magamból. És Japán nagyon érdekes társadalom, felismerte ennek a szükségletét, és egyes cégek már bevezették azt, ez egy kicsit nevetségesnek fog hangzani, de nagyon egészséges. Nevetséges, de egészséges. Egy olyan szoba van, hogy bármit alkalmazott, elkérhetje a kulcsot. Bemegy a szobába, van egy számítógép, a számítógépben rajta van minden alkalmazottnak a fényképen. Kinyomtatja a fényképet, szoba közepén van egy boksár, ráteszik, kérem szépen, és addig ütik, kérem szépen, míg le nem nyugszik. Leizzadja magát, rezuhazzik, megy vissza, és már tud mosolyogni. Főnökére, akit agyon vert a szobába, de ő nem tud róla, hogy éppen őt verték agyon. Na most, nevetséges, de hasznos, de Magyarországon is vannak, szerintem az oroszok találták ki, az úgynevezett vercék szoba. Bemegy az ember ilyen régi romokból, lottalmintás, annak összegyűjtő bútorokból összeállítani a szobát, és akkor kapnak a jó sok pénzre, nem tudom, hány tízezer vagy százezer forint, kapnak egy baseball ütőt, és akkor bemegy az illető, és széjjel veri a bútorokat ebben a szobában.
kiadja magából az összes gyűjt, az összes bosszúságot. És megkérdezték ezeket az embereket, akik részt vettek ebben a szintverésben, hogyan érzik magukat. És érdekes módon mindjárt azt mondták, hogy megkönnyebbültem, jó érzés volt. Tulajdonképpen nem ártottak senkinek, ha belegondolom. Olyan dolgokat vertek szét, ami úgyis személybe került volna, ők meg jól érzik magukat, és valaki még profitált is belőle. Tehát érdekes módon ez is illusztrálja azt, hogy mennyire kezdünk odaérni, hogy végre felfedezzük azt, hogy ki kell adni magunkból a felgyűlt stressz, mert a pszichoszociális stresszre nincs védekező képesség. Vagy az, hogy nem élem meg, mert úgy fogom fel a dolgokat, hogy ez engem nem bánt, ezzel én meg tudok küzdeni, vagy amikor már nem tudok vele megküzdeni, akkor megpróbálom kiadni magamból. És a sport a legalkalmasabb erre. 50 ok az edzésre, és nem akarom felolvasni, nem akarom ezzel húzni az időt, de a fizikai jótékony hatása mellett van egy nagyon komoly szellemi jótékony hatása. Nagyon sokan önök közül egyszer az életükben biztos kipróbálták az edzést. Egy jó, izzasztó edzést, tehát hogy érezzük magukat őszintén? Mindenki azt mondja, hogy jól, és vitatkozni nem is lehet ezen, hiszen ennek egy nagyon egyszerű magyarázata van, amikor edzek, mi történik. Például ma voltam a konditeremben, azt leültem a gép mellé, és úsztam ugye a súlyokat. Mi történik, amikor én húzom vagy emelem a súlyokat? Mi történik az izmokkal? Vérkeringésen kívül az izmok ugye megterhelődnek. Na most, amikor vége az edzésnek, ugye, akkor az izom elkezd relaxálódni. Egy jó meleg zuhany utána egy relaxációs érzetet vált ki, de ugyanakkor az agynak az oxigén vérrelátása egy felfrissülést okoz. És ez a felfrissülő érzés kérem 3 óráig tart. Az egyik kutatásom Angliában összehasonlítottam a humort, vagyis a vicces, az ilyen stand-up komédia, vicces TV epizódusoknak a hatását, az edzés hatásával. És érdekes módon, amikor az anxietásról volt szó, a szorongásról, a humor legalább olyan jól levitte, mint az edzés. Tehát ha megnéltem 30 perc után, milyen hatás vált ki a humor, az edzéssel szemben ugyanaz a hatása volt mind a kettőnek. És mondom, ez nem lehet, és lefelé alá jártáltam, hogy kitaláljak egy olyan kutatást, hogy megnézem a különbséget, és akkor eldöntöttem, hogy meg fogom vizsgálni 3 órán keresztül őket, vagyis amikor kimennek a laboratóriumból, visznek magukkal egy pager-t, mondjuk olyan, mint egy SMS-t, küldök nekik egy jelt, és akkor kitöltik megint a kérdőjüvet a közérzetükről, szorongás felmérő kérdőjüvet és a hangulat kevé állapotot felmérő kérdőjüvet. És mi történt kérem szépen? Már 1/2 óra után a humornak a hatása nem volt látható. Míg az edzésnek a hatása 1,5 órán keresztül ott volt, vagyis 90 percen keresztül, de már 3 óra után az is megszűnt. Vagyis az edzésnek a pszichés, és csak a pszichés hatáson, a fizikai hatás kérem szépen hosszú távon felgyűl, és annak ugye megvan a hosszú távú pozitív hatása, de a pszichés hatásnak az akut pszichés hatás 90 percig tart, ami sokkal hosszabb, mint bármi másik. Nem sorolom tovább, de viszont hozzátenném, hogy a leghasznosabb szabadidő vagy rekreációs tevékenység a mai mozgásszegény világban az a fizikai aktivitás. Régen az emberek életszerűen vitték ugye a mozgást, hiszen része volt a mindennapi életnek, ma pedig ezt rekreációnak nevezzük kérem szépen. Ha elmegyünk sportolni, az már a rekreáció és a szabad időnek ugye az összetevője. Rekreálódunk. Mit jelent rekreáció? Újraalkotás, újraalkotódom, újra születést jelent. Vagyis újra születünk. Egy jó sportolás után úgy érzem magam, mintha újra születtem volna, nem? Ezért is teszünk a legfontosabb rekreációs aktivitás közé. Egyben út a boldogsághoz, mert egészség nélkül nem lehet igazán boldogság. És a fizikai aktivitás nem csak a testünket és a lelkünket teszi erősebbé, hanem még a szociális életünket is boldogabbá teheti, hiszen ha jobban érezzük magunkat, amikor a tükörbe nézünk, másképp viszonyulunk az emberekhez. Ha dicséretet kapunk valakiből, hogy jaj, de jól nézel ki, lefogytál, az növeli az egónkat, ugye a pozitív gondolatokat, az önértékelés, és innen kezdve a szociális kapcsolatunk is megváltozik. Mit is mondtam az elején, ha még emlékeznek, mi is a boldogság? Amikor az ember egészséges, és a pozitív érzelmek megélése nagy mértékben felülmúlja a negatív érzelmeket, vagy akár semlegesítik azokat.
És itt van az edzés, amivel pozitív érzelmeket is tudunk generálni. Nem csak az a pillanatnyi 90 percet tartó pozitív érzés, hanem az, amikor rálépek a mérlegre, belenézek a tükörbe. Ezek kicsi, apró pozitív érzések, amit naponta akár többször megélhetem. Itt van egy lehetőség, hogy a napi apró bosszúságokat kompenzáljam, semlegesítsem valamilyen formába, és egyben tegyek az egészségemért is. Olcsó boldogság, jó érzés, önbizalom. Az egy órás edzés csupán 4%-a a napnak nincs kifogás. A nincs idő már nem létezik. Prioritások. Mi élvez elsőbséget az önök életébe? Az, hogy egészséges legyek, az, hogy boldog legyek, akkor teszek érte. Ha minden más fontosabb, akkor nincs időm egészségesnek lenni, és nincs időm boldog lenni. Az, aki azt mondja nekem, hogy nincs időm törődni a testemnek, nincs időm elmenni edzeni, mert sok az útoda, valószínűleg nem igaz, mert lehet otthon is edzeni. Nincs pénzem sem kifogás, lehet lépcsőt használni, lehet gyalog menni, lehet két megállóval később felszállni az autóbuszra, a trollira vagy a villamosra. És amit mondom, otthon is elvégezhető, megspórolom az utat, valakinek fél órát, órát sportolnak. Bekapcsol egy zenét, egy nyelvleckét, egy hangos könyvet. Én például a szobabiciklizek, akkor híreket szoktam nézni, vagy egy filmet teszek be, vagy olvasok közben. Tehát egyszerre több aktivitást is lehet végezni. Vagy akár kapcsolatba lehet lépni a belső hanggal, magamat elemezni, vagy az égiekkel, hogyha hiszek benne. Nagyon jó alkalom meditációra. Otthoni gyakorlatok, nagy mennyiségű otthoni gyakorlatokat végezhetünk ilyen szépen. Ezek ingyenesen elérhetőek, letölthetők az internetről. Próbáljuk ezt végigcsinálni. Aki ma este ezt végigcsinálja, higgyel, egy nagyon jó edzés, egy nagyon jó fáradtságot fog érezni, és jó pár napig izomlázza lesz tőle. Nincs kifogás, kérem szépen, nincs boldogság az egészség nélkül, ezt jól érezzük meg. Ha ezzel mennek el, akkor én ma megtettem azt, amiért idejöttem. Átadtam az üzenetet. Felelős vagy a saját egészségedért. Ezért is emeltem ki és töltöttem annyi időt az a 37%-kal. A kezünkben van, a kezedben van, tőled. Ha boldog akarsz lenni, tegyél érte. Csináld a párodat. Ez nagyon jó közös program lehet. Akár otthon, ahol vicces, kellemes, sőt, összetart benneteket. Ezt lehet otthon is végezni, de ma már parkokban vannak ilyen kis fitnessterek, ilyen fitnessparkokat építettek több helyen a városban, vagy akár egy sima parkban, ahol semmi eszköz nincs, ott is elvégezhető a szabadban. És mutatni fogok egy kis rövid filmet, hogy illusztráljam, hogy hogyan lehet például párosban egy jó kis edzést tartani a szabadban. Thank you.
Mindenkor, hogy a 13 óra 7-es.